Azt hittem azért még Kaito-szer is megrugdossa egy kicsit a földön. Guys, this isn't funny. These damn things off me. I swear this is all a mistake. Kosuke-kun. Yuko-chan, don't let these assholes con you. Believe me, I didn't do anything wrong. Who the hell are these thugs? Who is Yuko-chan? A nevét se tudja. My name is Keiko, you jerk. And to think I trusted you. Nem elég, hogy átbaszta, még a nevét se tudja, bazd meg. First, you're gonna cancel her debt to that bar. Igen, mert átbaszták egy számlával, és most 1,2 millió jennel tartozik. Returning every yen she paid, plus a little extra. 1 millió 200 jennel tartozik a bárnak, amiből 800 000 már kifizetett a csaj. Do you even know who you're... I have a pretty good idea, and I don't think very highly of con artists who prey on innocent women. You tell him, Talk. Hey, that's my phone. Dial up that bar for me, would you? What bar? Drop the act, kid. That scam is the oldest trick in the book. You don't have any proof. Proof? Do we need to spell it out for you? Most jön a proof szimulátor rész. Balls, you little shit. Who even are you people? Some of Kamurocho's finest. The Yagami Detective Agency. You mean you're detectives? It's in the name. Smart guy, huh? Everyone in town knows us. Hát kivje őt. They do? You're goddamn right they do. Don't talk like you've never heard of us. Give the guy a break, Kaito-san. We're still getting our name out there. Oh. Look, I get what you're after, but give it up. That money's as good as gone. Volt a Tokyo Vice-ban is egy csávó, aki kicsalta a csajok pénzét, gyakorlatilag hasonló módon. Ugye ugyanezt történt a Tokyo Vice-ban, igen. Hogy ott is ugye addig buliztatták, meg pörgették a csajt, amíg akkora adósságot halmozott fel, hogy elrabolták. Aztán még rosszabbul járt. Nem akarta hagyni az öreg politikusnak, hogy beletolja a spárgát. Just because his clan broke up doesn't change a thing. He's just a dickless ex-yakuza strutting around, flashing a pin that don't mean shit. Still, even an ex-yakuza is dangerous, right? Are you sure you'll be safe? Yeah, got this under control. Danger is our specialty. Én is nagyon szerettem. Which numbers the bar keeps? You really shouldn't. Still worried about pissing off an ex-yakuza? I'd worry more about the one right in front of you. Or would you rather try your luck? De annyira durva egyébként, hogy egy ex-yakuzától azt vár, hogy befossunk, de Kaito is az. Yo, what's up, Kosuke? Hey, Chief. Sinyó, köszi szépen. Kubi, neked is köszi a 8 hónapot. Igen, Sinyó még csak most. Yeah, I am. Why, you, found yourself a new chick, huh? Oh, you just keep reeling them in, don't you? Ez bukó. Not exactly. No? Well, hey, at least you still got Keiko on lock. Bukó. You can do anything if you know how to squeeze them right. You could make a fortune. Gyönyörű szépen elköp mindent a telefonba. Bastard. Wait a minute, though. What happens when Keiko brings you the money? Oh, that's simple. First, we take the cash off her hand. Okay. Then we slap on a last-minute late fee and send her sobbing all the way to the soapland. Right. Sounds Szóval like még you got it all késedelmi figured out. kamatot is rábasznak. Wait. Why'd your voice change all of a sudden? Took you long enough. Wait up. Who the hell is this? Mindent I elköptél. suggest you remember this voice. Because I'm about to come knocking, and this time, you'll be the one paying the price. Judgment time. Holy shit. You're kind of insane, man. Sorry to break this to you, Keiko-san. Kosuke-kun had you fooled. No matter what lengths you went to for him, all he ever thought of was using you. You were just an easy mark the whole time. Don't A get me csaj meg wrong, azt hitte, Keiko-san. hogy This did start out as business, Hogy but más is now lehet. I've seen the light. No. That's enough out of you. nem kell a szarduma. Aj, de jó lehet, mikor így halántékon öklöznek. Kacsánk! Come on, let's get you back to Genda's before the fireworks start.
Trust me. Oké, visszavisszük Gendáékhoz a csajt, You wouldn't want to see what we're gonna do to that place anyway. és utána megyünk a bárba. You mean you're going to take them on alone? That's always how it goes down around here for some reason. Let's go, Keiko-san. Genda-sensei's office is just up ahead. Nice. Itt van ugye a Genda Office, ahol nagyon sokat járkáltunk. Genda Law Office. This is Genda Law, where I got my start as a lawyer. The owner, Genda-sensei, it's like a father to me. Vajon itt van He's been a a well-respected csajszi, akit át figure in kellett comics for öltöztetni? years. Akinek olyan durva undercoverje volt? Genda-sensei, Így. where is everyone? Oh, Saurakun and company are down at the courthouse. Saori volt az. Those two are always putting in a hard day's work. Ryuzo, Genda. It's good to see you. I believe we met the other day. It was that con artist case. How'd it go? Did Yagami get that solved for you? He goes all in on his cases, but that's about his only redeeming quality. Itt van még Saori, csak azt mondta, hogy pont a bíróságon He's really vannak. gone above and beyond. Okay. Sorry to impose, Genda-sensei, but can Keiko-san stay here a while? Fine by me. It was getting a little too quiet around here anyway. Biztos valami komoly ügyön dolgoznak. Oké. Oké. Mi? Biztos, na mindegy, beszéljünk Gendával. Van tasks, oké, ez most így, most Speaking önti of ránk a which, tutoriát a játék. Rare to see the office this empty. You guys working a big case? Yeah. Big enough to keep Saori-kun and Hoshino-kun out of trouble, I suppose. It's not a murder case, is it? No, it's an anti-nuisance ordinance violation. Oh, you mean... It's a groping case? She's a smart one. This happened 2 months back. Some good Samaritans at a train station pinned down a groper who was trying to make a getaway. Wouldn't you know Ez az it, ügy, the amin culprit dolgoznak was a Saoriék. cop of all things. Makes you wonder what this world's coming to. Naturally, the press had a field day with it. It was all you saw on the news for a while. Oké. Oh yeah, I remember hearing about that. Mindjárt látjátok. It was all over the internet. Anything that stops the trains during rush hour makes the news. It was all they talked about. Probably because he was a policeman. The judge is handing down the verdict today, and I don't expect he'll be pleased with it. Itt menekül. Every answer he's given has been, I don't recall. Like that'll do him any good. Stop that man! That man's a groper! Stop him! Stop him! I didn't do it! Let go! Hey, let me go! Ez egy volt rendőr? Someone help! Get a station car! This man grabbed me on the train! He put his hand up my skirt! A gróper srácok az ilyen You got the wrong guy! zaklató, molesztáló. Felnyúlt a szoknyája alá a vonaton. Hogy hívják ezt? Zaklató? Taperoló? Tapizó? Ráadásul egy volt szatír? Nem, a szatír mutogatja magát, nem? Nem tudom. Zaklató. Paraszt? Nem. Amelyik rád köpi a rágót, az paraszt. Amelyik felnyúl a szoknyád alá, az más. Do you mind sitting up straight in court, Moleszteráló. Na, szóval, ez egy volt rendőr, aki moleszteráló, és itt van Saori-san. Nem szatír, hanem tapír. It's over. The verdict has already been decided. Your demeanor still has consequences. Ó, és itt van a másik pöcs, The köszönjük. worse things are looking for you, the better an impression you need to make. Ugye ők védik gyakorlatilag. Hoshino összejött amúgy Saorival, nem?
a múltkori részben. Leave an impression. Huh. Well, if I were the judge, I'd be happy about having an easy day on the job for once. This is no time to be cynical either. Besides, the judge hasn't Pervers? Pervers lehet, igen. He is charged. Ugye pont mondta Yagami is, hogy azért van nehéz dolguk az ügyvédeknek Japánban, mert 99,9%-a az ügyeknek ügyekben bűnösnek vallják, vagy nem, bűnösnek ítélik meg a vádlottat. Na, csak kihoztam. Úgyhogy gyakorlatilag 10 000-ből egy esetben sikerül megvédeni a védencet. Ez meg most így eléggé, hát hogy is mondjam, egyértelmű. Well, like I said, we should have a verdict coming down today. És ma lesz We az only ítélet. really needed Saori-kun at the bench, but Hoshino-kun insisted on joining her. Truth be told, Adam still Saber, can't tell hajléktalan when he's vendéglátós. trying to impress her. Köszi srácok. Adam Saber, köszi Then egy he'll évet. need to pull out Nagyon all the köszönjük a stops. GG Batchhez. Saori-kun's no slouch. Plus, she's got ice in her veins. Speaking of, how'd you end up on the hook for defending an active duty officer? Well, another Ó, firm szóval had nem it on volt their rendőr, plate. hanem rendőr. Kamuro PD, they have their go-to guys. The plan was to get a confession, earning the defendant a nice retirement package and a simple case dismissed. You mean he'd be found innocent? Bottom line, yeah. On the condition he left the force anyway. Correct. Értem, és abba próbáltak megegyezni. Oké, tehát ez a taperoló perverz állat, ez egy aktív rendőr. Meg akartak vele egyezni abban, hogy ha ott hagyja a szolgálatot, tehát abba hagyja a rendőri munkát, akkor ártatlannak ítélik és elmehet. De ő továbbra is azt vallotta, hogy nem ő csinálta. Ezért esett szét az ügy, úgyhogy most tovább megy a dolog. El akarták. Restless as always. You ever heard of a vacation, Yagami? That's exactly why I turned my hobby into a job. Besides, I like staying busy. Fine. You never did listen to your elders. Anyway, shouldn't keep Kaito-san waiting. Thanks again for looking after Keiko-san. Ezt csak így megtudtuk a háttérben, hogy Saoriék ezen dolgoznak. Hogy itt van valami egy zsaruval, aki állítólag nem nyúlt fel a szoknyájába a néninek. Annyira nem nyúlt fel, és annyira ugye félti a becsületét, hogy nem volt hajlandó a vádalkuba se belemenni. Kaito-san? Hello? Hey, ready to wreck shop talk? Not gonna be any bottles of beer on the wall when we... Biztos, hogy lesz valami köze az ügyhöz, igen. Let's get to work. Irány a That's bár. what I'm talking about. Na nézzük ezeket az átverős fiúkat, hogy mennyire kemények. A bárpulton fogom szétkenni a fejét. Egyozzák ma ezt a csicskát. Melyik az a bár? Well, this the dump you brought Keiko-chan to? It is! So could you please just let me go? Not a chance. You get a front row seat for when your boss shows up. What are you, crazy? He'd murder me on the spot! Then he'd murder you two for dessert! Huh. He's that scary, huh? Yes, actually. Mert hogy volt Yakuza. Not to mention all his boys. Lehet, hogy ismerik? Lehet, hogy tudjuk ki az előző részből? Pricks like that need to learn how Ugye a to treat Tojo klánról beszélt folyton. Hold on. Telefon, bocsi. Sugiura. Really? Sugiura! He choose a worse fucking time. Emlékeztek Sugiurára? A maszkos srác. Ugye ő volt az? Hey there. You miss me? Jeez, it's been what, half a year? Ugye Sugiura volt a maszkos? Igen. Good as it gets. Well, got some good news of my own I wanted to give you, man. Tsukumo-kun and I have our very own detective agency. Na ne You bassz! say you started a detective Ők is kezdtek egy detective agency-t? Meaning, Na, ez érdekes, srácok. Azt hittem, hogy a chatből többen emlékeznek Sugiurára. Didn't want to muscle in on your turf. Ezek szerint senki. I don't know what to say. Oh, and by Tsukumo, you mean... The one and only. At least, the only one I know. Thought his hacking might give us an edge. Őre is emlékszünk.
Never figured he and I were on the same wavelength about stuff. Wanna wrap this up, Doc? Anyway, we got a pretty big case. And to be honest, we're in a little over our heads. Segítségre van szüksége? Thinking, why don't we call up the pros so they can show us Nyitottak egy új detective agency-t. Do you need an answer right away? We're in the middle of the usual. Oh yeah? More sneaky shit? Yep, I'll tell you all about it later. És akkor segítséget kértek most. Give me just a hint. Sorry, buddy. You all set? Huh. Then let's roll. Érdekes. Szóval itt a bár. Jó, seggfej! De milyen jó kis feltörésmentesen jönnek be. Kosuke, care to explain what the fuck's going on? It's not what you think. Magyar szinkron kéne ehhez, bazd meg, esküszöm. Annyira jól jön neki. Oh, I see. You're the guy who had this dipshit's phone. Yagami Detective Agency. At your service. Yagami Detective? Yo, wait a sec. You the kid Matsugane-san took in? Igen. There, you see? I told you people have heard of us. Huh. As for me, the name's Kaito. Used to wear the Matsugane myself. Oh, I've heard plenty about you. You're a real celebrity, buddy. Biztos, hogy mindjárt kiégetik. A man's gotta have a reputation, right? Masaharu Kaito. Ugly as an ape and just as dumb. Oh, mondtam, hogy ki fogja égetni. Drop on him, then forks over the family safe. Yeah, you're a real legend. Don't talk like you were there, jackass. You want an ape? I'm about to go ape shit here. Come on, man. Don't give him what he wants. Fuckhead. Now that we're past introductions, we're here to get Keiko-san's money. And we'll be tacking on our fee on top of that. Just business. I'm sure you understand. Pénzt kell kivenni velük, legjobb. Boys, the detectives come to collect. You know the best part of breaking ranks with the Tojo clan? The freedom. No more paying cuts to guys upstairs. Makes us even tougher. Ha persze. Guess what I spent the cash on? The walls. This is damn good soundproof. Ekkora bunkó. Nem hallatszik ki, hogyha agyonvernek mindenkit ide bent. Na most már nem kell a Yakuzának védelmi pénzt fizetni, mert a Tojo Clan felosztott. He says we're free to cut loose. Oh yeah. Best news I've heard all day. I'm gonna open up a can of... Kivel van összezárva, mi? Hey, hold that thought a minute. Ne basz, majd felveszik, az meg! Hülye paraszt! Did Sugiurashi call you a second ago? He did, but look, Tsukumo, now's really not a good time. Oh, so you really are just busy? He said you hung up on him, so I wanted to make sure. felhív most, hogy acsé, beszéltél Sugiurával, minden zsír! But if so, we didn't mean it. On behalf of both of us, I offer my profuse apologies. De hogy lehet ekkora paraszt, hogy felveszi, bazd meg? Point, right? Sugiurashi and I are a team. Ne is mondd újvi, bazd meg! Ez a kurva kontroll is pont úgy rezeg. Member of a company. I mean, any responsible member of society. It's a matter of respect. Okay, I get the picture. We'll continue this later. Okay, but when is later? Should I call you back? If you have an estimate, I can set a timer. That way I'll know when it's convenient. Right, where do we leave off? You gotta be shitting me. Yeah, pretty lame talk. That's it. You jokers are dead meat. Mindenki tud bunyózni. Jó, skills enhance your playstyle. Improve your arsenal and get stronger by opening... Ja igen, és akkor most kell elvileg megtanulni új képességeket. Skills. Stats, abilities, Tiger Crane. Oké, boost health level. Leapfrog strike, wall strike. A wall strike-ot szerettük, ugye? Én úgy emlékszem, hogy ezt szerettem. Tanuljuk meg. Oké, meg...
EX Waking Breath. Igen, ezt szerettem még. De ez nincs elég SP, majd összegyűjtjük. Baszki! Bázd meg! Hajjá! Kapják! Gyere, baszd meg! Boom! Triple! A kurva szám! Kicsavartak a kezem, kurva nyár! Igen! Igen! Tag Team! Te jó ég! Istenem, de hiányzott ez a game. El sem tudom mondani nektek, hogy mennyire. Listen, I just wanted to thank the both of you for all you've done. Yeah, I'm just glad to hear they got your money back. These two are something, huh? Oh, yes. I don't know how I could possibly repay them. Don't worry about it. Besides, those thugs paid our service fee and then some. Szóval meg lett a pénz. Ennyi a lényeg. Ez volt a felvezetés. Mátének, nerd, köszi szépen ezt a baszó csírtaver. Baszd meg. Baszd meg, sosem tudtam kimondani ezt a kurva életbe. Pedig ez a Family Guy-ban is benne volt. Mindjárt. I've sure learned my lesson. Mindjárt. It's a scary world out there. Oh, yeah? Meg lesz Mátének, nerd, köszi a cheers egyébként. Meeting boys online. And I should probably change dating apps while I'm at it. Hát, vagy mindig nem dating appeken keresztül találkozol emberekkel, hanem lemész a kocsmába, és így megismersz embereket. Oh, I don't think so at all. Hogy én lennék egy Yagami magyar hangja? Nem hiszem, hogy illene hozzá hangom Yagamihez. Bár mondjuk angolul is elég mélyebb hangja van. Nem hiszem, hogy passzolna hozzá hangom. Talán Kaitohoz egy kicsit jobban. Hát, vagy Genda Senseihez. Talán Kaitónak. Talán. Hello! Saori-san and Hoshino-kun sure are taking their sweet time. Now that you mention it, they should have left the courtroom a while ago. Maybe they stopped for a quickie somewhere. There's nothing between those two. Nothing real anyway. These old eyes can tell that much. Tehát nincs köztük semmi. Tehát Saori nem kavar. Damn right it does. And I've got Az azt jelenti, hogy van more than you chance? kids on both counts. You talking about Matsugane-san? Yep. The lawyer and the Yakuza. Best of both worlds. Though we came from different backgrounds, we were brothers in arms. Both trying to make it in Kamurocho. You two ought to visit his grave every now and again. We will. That goes without saying. Well, I guess we should get going. I guess so. Thanks for having us on such short notice. Oh, and give the two lovebirds our regards. Oké, akkor elkerüljük őket. Na itt az ügy. Most ugye mondta is Genda, hogy ítélethirdetés lesz itt a rendőr ügyében, aki továbbra is ártatlannak vallja magát. És akkor most kéne azt mondja gyakorlatilag a bíró, hogy te. The sentence for the defendant, Akihiro Ihara, is 6 months of penal servitude.
he's getting prison time for his first offense? Fél év? Isn't it usually just probation in cases like this? Yes. I'm sure his attitude didn't help the Fél situation. évet kap azért, mert felnyúlt valaki szoknyája alá All he állítólag. did was deny it. If that will be all, we can proceed with the court's rationale. The defendant may be seated. You'd rather hear this standing up? Mi az a kis mosoly? Your Honor, in a warehouse, about 3 days ago, a body turned up in Yokohama. Ez az, amit az elején láttunk. Oh, maybe you hadn't heard that. What? Amit a tűzoltók találtak, meg emlékeztek? What is he talking about? I don't know. I'll take that as a no. In that case, make sure you pass this along to the Kanagawa police. They'll want to know that the body belongs to a guy named Hiro Mikoshiba. Honnan tudja, hogy ki volt az a 4 years hulla? ago, this man took my son from me by driving him to commit suicide. He deserved to die 1,000 times, but he was never even accused of a crime. No. Belehajszolta a fiát az öngyilkosságba. The law let him walk. Elengedték. Nem ítélték el. Broken system. Order in the court. The defendant shall refrain from making such outbursts. Defense, do you have an explanation for the meaning of this? Your Honor, well... Ölte meg? Most be fogja vallani a taperolási ítéletnél, hogy ő ölte meg a csávót? Tehát akkor azt tudjuk, hogy az elején a gyilkosság az erre vonatkozott. Akkor így fog belefűződni gyakorlatilag az elejébe, a yokohamai gyilkosságba, a Saoriék ügye. Hogy ennek a csávónak a fiát hajszolt öngyilkosságba. És akkor Sugiuráék ügye? This game is absolute bullshit. It's like it's designed to eat your money. Yeah, what a fucking scam. Fuck this. I'm beyond pissed. I need to unload on someone's face. Hell yeah. Hogy néz ki ez a csávó, bazd meg? Give some asshole a game. Hogy lehet ilyen szűk feje? You know I'm always down. Oké. Street fights, gangster, igen. Jó, oké. Battle rewards. Ha van Battle reward list, a skill app-ben. A telefonon. Hát ők eleve balhéznak az utcán. És akkor itt van a skills app, és akkor itt van egy olyan, hogy Battle reward list. Látjátok? És akkor itt van, hogy miket kell elvileg megcsinálni, mennyi SP-en, ez minket nem érdekel. Mindjárt megnézzük, ha main mission-t látom merre van, keveredjünk bele csak egy ilyen fightba. Az igen. Good! Aha, és akkor ilyenkor Kaito is harcol velünk? Áó! Üdös paraszt! Állj fel! Nem? Kapta? Kaito süti! Pontosan? Kapta? What a waste. Itt lett volna egy EX kivégzés, azt akartam volna használni, csak nem akarta beadni utána már. És itt minden sarkon vannak ilyenek, ugye? Itt integettek már, hogy pick a fight. Aha. Hogy pörög, bazd meg? Fű! A térdvonat! And stay down. Nice. Szóval most már itt pörög a cucc, jó?
És akkor ugye elméletileg a térképet innen érjük el. Közben Mátének nagyon szépen köszi a 25-ös subgift bombot. Köszi szépen, haver. Mind a 25 ember nevében, aki kapott subgiftet. Nagyon köszönjük, hogy támogatod a csatornát továbbra is. Köszi szépen, haver. Rixby, köszi szépen a 35 hónapot. Nagyon köszönjük a támogatást, srácok. Szóval a küldetés az itt van. Úgyhogy oda kell, oda tartunk. Közben harcolgatunk valamennyit. Oké. Nem maradt meg semmi igazából, újra kell tanulni a képességet, ahogy láttam. De Kaito is itt van velünk. Street Gang! Balhézzunk minél többet, azt bírom. Minél látványosabb kivégzések kellenek. Hello! Kapta? Valakit nagyon megrémel. Basz meg, Kaito! Most lett volna a fasz a kivégzés! Yes! Erről van szó. Erről van szó. Dir, dur, bim, bam. És még belekúszott 1000 yen is a zsebembe. Mondom, bele kell jönni a harcba, srácok, de látjátok? Pörög. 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 Ez nagyon fasza, hogy szépen épül fel. Kezdek én is visszarázódni, és egyre látványosabb a dolog. The Golden Triangle. This is the Yagami Detective Agency. I run the place with the help of my partner, an ex-Yakuza named Kaito. I wish I could say keeping this place afloat was smooth sailing. But the reality is, we'd be drowning if it weren't for the gigs we get from Genda-sensei. It's not like we don't have the technology. But when street smarts fail, most of the time we have to get physical. That happens a lot. Ez csak szépen mondva, hogy annyi, hogy minél többet nyomoznak, minél több ügyet oldanak meg, stb., annál jobban levágják, hogy igazából a legtöbbször eredmény csak az hoz, hogy agyonvernek valakit. És az így jól szokott működni. Szóval az iroda az maradt a továbbra is a szokásos. Nice. Guess we can finally take a breather. Weren't you supposed to call Igen, Sugiurát kell felhívni, hogy miben van szükségük segítségre. I wasn't I? Crazy how he ended up in our line of work. After seeing us in action, who could blame him? Red John Foxy, köszi szépen a 2 hónapot. Yagami-san, everything okay over there? Yeah, sorry, it's a long story. Hát, you were saying something about a big case? De vajon az a kérdés csak, hogy kapcsolódik Sugiuráék ügye? Gondolom ez lesz a főszál. Ez a gyilkosság, ami Yokohamában történt. Oh yeah? You sure it's a legit lead? Hey, have some faith. Would I waste your time on a bad lead? Just looking out for you, man. Well, I do appreciate that. Then should I save the details for when I see you? Sure. When do you want us over? Honestly, ASAP. Tomorrow if you Akkor át kell menjünk hozzájuk, ők Yokohamában vannak? Look for an office that says Yokohama 99 out front. De mondjuk ez így már egy kötődés, hogy Sugiuráék ott vannak Yokohamában. Let me check my schedule. What schedule? Outside of today's shit, we haven't had work in weeks. If I tell them that, they'll lowball our cut, smart guy. Oh, right. Guess we don't want to look desperate. Sorry, Sugiura. Yeah, tomorrow works just fine. Perfect. Man, this is gonna be so great. Oh, and Kaito's Akkor megint együtt lesz a team. He'll be there. See you guys soon then. Tsukumo is ott lesz, Sugiura is ott lesz, Yagami, Kaito, mindenki. Give us the details when we get there. Way to build the suspense. Akkor holnap Yokohama, though. Can't say I'm really familiar with that neck of the woods. Yokohamába kell mennünk. Akkor ez egy új város? És lehet majd a városok közt mozogni? Kamurocho has been pretty tame lately. Maybe this is our chance to broaden our horizons.
Nem tudok mit csinálni, úgyis copyright strike lesz. Oké, sok visszatérő karakter lesz. Akkor egy központi karakter lesz. Itt találták meg a holttestet. Ó, sok visszatérő karakter lesz és csak új. Ez van a menüben. Nice. Nice. Lesznek nagyon-nagyon... A trailerben, ugye a játék trailerben mutatták, lesznek olyan fightok, geci, hogy atya világ, alig várom. Chapter 1! Tehát most kezdődik a game. Black Sheep. Szép. Párténetlen. Szép. Köszi szépen. Köszi a csírt. Köcsök boomer, köszi a fél évet. Nem érdekes szen, hogy hívtuk? Ő waifu volt és kész. A többi neve nem érdekelt. Szóval itt vagyunk Yokohamában. Yokohama 99's cross streets. Aw, it's not even close to Chinatown. So much for us getting a decent meal on this strip, huh? Well, then how about on the way home we take ourselves a little detour? Maybe. Tsukumo's place is way out there. Want to take a taxi? I suppose we could. But why don't we hoof it? Bizony Lost Judgment-ezünk. Eljött az idő, hogy folytassuk. A Judgment az óriás kedvenc lett, úgyhogy most Lost Judgment valószínűleg majd a DLC-vel együtt. Csak először végezzünk a mainnál. De még most kezdtük, úgyhogy... És most Yokohama! Ez egy too fast. Mozdulj meg! Csez! Nézzük a térképet. Ide kell jönnünk. Valahol el kell jutnunk balra. Állj! Már meg? Oda nézzetek, micsoda fogadtatás egyből! Go! Kaptam. Really, guys? Oké, ez megvan, még lesz balhé. A bicajjal fogom szájon verni. Ezt most mondom. Hello! Ez csak ők a barátkozós fiúk. Hello! Tényleg a falon futás? Az hogy? Hogy kell felfutni a falra? Elfelejtettem. Ez a védekezés. Próbálom. Neki kell futni, de azt az X-el tudom csinálni. Oké. Be kéne adni ezt a falas move-ot. Várjatok. Egy ilyen move-ot kéne adjunk.
Siker! Bocsi, hogy ennyi egyére, ezt meg kell gyakorolnunk a múltkor is. Az volt, igen, igazad van, köszi a tippeket. Annyi volt a bajom, hogy itt, tehát a normál Worldben az R2-vel kell sprintelni, harc közben viszont az X-el. De csak bejött. Vakolat, köszi szépen a feliratkozást. Hold up a sec, Doc. Nonsense over there. That's not what I said. What'd you call me? What the? Hey, what are you filming me for? Knock it off! Chill out, man. Úristen, ezek diákok. Végül is. That says I can't record here. Enough! Stop! Köszi, Noise. Just give me a reason. You have one? It's a free country, isn't it? Whoa! A fiataloknak sajnos meg kell tanulniuk, hogy milyen végbélrózsával összeszállni egy telefont, hogy ne essen ki. Big old gust just came through, right? Yeah, crazy. Just now it whooshed. Lányok is vannak, nagyon jó! Ideje betörni a sportcipőt. Kids don't seem to give any fucks about people these days. Agreed. So much for seeing the sights, huh? Well, you're thinking what I'm thinking, aren't you? Do you have to ask? So, anything else you want to accuse us of? I'd say you must be losing it, Pops. You goddamn brats! I got that one. He called us Nice, Noise. Jó étvágy, vagy egészségedre. High schoolers, man? No, I just don't want you loitering in front of my store. That's all I said, okay? Lundqvist? So stop disturbing my customers. Bizony, Dark Potato. Az a köszi az 5-ös szugi bombot. Nagyon köszönöm. One of those new smartphone models? May I? What the hell? Damn, the camera on this thing's amazing, man. Your parents buy it for you? Holy crap, he kicked Sakaki down. You must be seeing things, kid. Anyway, your smartphone's kind of dirty, don't you think? Let me see. Hey! Give me my phone back! You want it back? I'll give it back, but only if you put this poor restaurant owner's sign back up first. Asshole. Ez már háttérben van, hogy Kaito szétrugja a másik gyereket. Fuck with us? You're gonna kick your ass! Tényleg? Na nézzük. Delinquent Students. Let's go. Fighting with Snake Style. A kígyó, ugye ez jött be most az új style. A kígyó az ilyen grabekből, meg deflectekből áll, vagy mi a tök. Itt lehet perizni. Recs. Igen. Kell egy peri. Oké. Még egy. Ez most a tréning. Kell még egy peri. Áó. Várjatok. Faszom. Ez az új fight style. Be kellene gyakoroljuk. Azért nem értem, mert... Az a baj, nem nézek feléjük? Aha, igen. Jó. Most simán ki kell gárdolni. Ez az, ebből még 5 kell. Jó. Na még egy. Nice. Most már nagyon verhetjük őket. A táblával! A diákokat nem szabad bántani, mert kiskorúak. Gyere, bazdeg! Ezt a perit, ezt nagyon be kell gyakorolni. A kurva életben mi a fasz volt ez? Fejjel lefele felkente a falra, utána kapott egy ilyen Ip Man sorozatot, Wing Chun, ugye? Aztán meg... Na jó.
These guys are monsters. Hisz ezek csak diákok. Yo. Was that Aikido? Bruzik, köszi a 65 hónapot. Nagyon szépen köszönjük. Training in a secret dojo or something. Ezért vannak a vodok. Nagyon szépen köszi. Black Wanderer, köszi szépen a 10 hónapot. Még egyszer köszi, Brunswick. Rurosz, köszi szépen a baszót csírt. Örülök neki, hogy jól érzed magad itt. Köszi, köszi. You really didn't have to. But thank you. Mit kapott, te jóságoség? Mit kapott? Those were students from Serio High. Érdekes ez a kígyó. You'd think private school kids would be better behaved, but they're just as immature. Ez ilyen... They'd learn some manners the hard ez ilyen Wing Chun, nem? Olyan, mint a Wing Chun. We've got our fair share of unsavory types. Ilyen egyenes... The Yakuza. Egyenesítések, mint az Ip Man-ben. Meg a deflectek is hasonlóak. So they're selective about their targets. Nem tudom, valami vegyes tudsz az, nem? Nem sztegás, nem szegás stílus, nem. Az ütések azok biztos, hogy a Wing Chunból vannak, legalábbis ez a kombó az volt. Yeah, but we might end up staying. Steven Seagal ő aikidós volt, ugye? Ever hear of a detective agency called Yokohama 99? Kaito azt mondta aikido? Akkor viszont lehet, várjatok. That's all right. Igen, akkor viszont mégiscsak Seagal stílus inzerdisk. Please take this with you. Consider it a token of my gratitude. Wristband. De az aikidóban ott végül is lehet aikido is, ja. Wristband. Wing Chun elem is volt, de inkább csak a finishing move-ba. Mi a fasz? Most már lesz így gear? Várjunk is itt. De eddig is volt gear, de ez a disguise. Gear. Ha? Wristband. 5 plusz 3%. Mi a fasz? Skillek közül 600. Az ability-ből akartam megtanulni azt a... Mikor a földön vagyunk és onnan kelünk fel. Waking Breath, ezt. Jelen ez mindig 5000. Ez nagyon jó cucc. Jó, na menjünk tovább. Ide jöttünk, itt lesznek Sugiuráig. Yokohama 99. Yeah, that's the place. Delfiós, köszi a giftet. Oh, not too shabby, guys. Na ide a részletekkel. Hát Yokohama! Öcsém, bazd meg! Cukomon micsoda high-tech lófaszállomást nyomat itt. Mondjuk jobb, mint előtte az internetkávéházban lakott. Cukomó! Emlékeztek, ott lakott konkrétan az internetkávéházban, most meg egy ilyen 9 monitoros setupja van, ami mi? Tehát az egyetlen egy dologhoz kell ilyen az online pókerhez. Szugi, jön a továbbra is, basszó. Bakker, srácok, jól emlékszem, hogy ebben van gördeszkázás. It was stealing. Oh, come on. You know I wasn't doing it to line my own pockets, right? We took from the powerful and gave to the powerless. It Nice. was altruism. And it's all in the past now, so let's just leave it at that. Kis összefoglaló Sugiuráról. The place is nice, though. It's kind of familiar, even. It should be. You're our inspiration, Yagami Detective Gyakorlatilag a Yagamiék magánnyomozói irodájában, vagy irodája volt az ihletése ennek az irodának, amit ugye Sugiuráig csináltak, csak egy másik városban. Let him go over what we know.
I've actually got an agenda for today's meeting, too. An agenda? Just roll with it. Give him a chance. All the detective talk has made him go a little overboard. I'm sure it'll work itself out. It's all good. Imitation really is the sincerest form of flattery. Egyébként igen. Nincs annál nagyobb dicsőség, mikor valaki lemásol. Az azt jelenti, hogy valamit jól csinálsz. To sum up why we called you, we've been seeing a major upward trend with these kinds of cases. What do you think? Care to take a wild guess? I'll give you a hint. It's not a problem you'd find in Kamurocho. Okay. So, it's specific to Yokohama? I know. It's gang warfare. The outfits running Chinatown are at each other's throats, and you guys sort out the aftermath. Well, we did just hear about the Yokohama Liumang. They're a gang, right? Yeah, the Yokohama Liu, whatever. They're stirring up shit as we speak. Akkor itt is egy banda van Yokohamában. We haven't run into any gang-related activity at all. De attól függetlenül van egy gang itt. No, what we're dealing with isn't so conspicuous. I'll just tell you, it's bullying. Bullying? Sometimes parents ask us for evidence to prove their child was bullied. Oh. Fairly often, they want these bullies taken to court immediately. They'll also want to hold the schools accountable. But none of that happens without solid proof. Ilyen iskolai zaklatások? How old are these kids? Most of them are in middle school. Research shows that boys at that age experience a sudden spike in testosterone. This leads to elszaporodott az iskolai zaklatások ügye, amit bíróságra akarnak vinni a szülők. Scientifically, this potent mix of impulses often manifests as bullying. Yeah, I call that puberty. But that would apply specifically to boys, right? You're getting cases with girls involved too, aren't you? With girls, it's more likely rooted in oxytocin, a brain hormone that also has links De miért kell az meg hormonokhoz kötni azt, hogy zaklatják egymást az emberek? Attachment, regardless of your gender. For instance, scientists have observed that a mother's oxytocin levels surge when looking at her child. Then it's not always a bad thing, is what you're saying. Indeed. Did you know it was oxytocin that enabled cooperation among our primitive ancestors? Ancient matriarchs were particularly vulnerable during childbirth, thus requiring communal support. So you could kind of say the survival and reproduction of our species was largely oxytocin at work. After all, raising a child in the wilderness would have been impossible alone. Világos, hogy az oxitocin szint milyen szinten volt hatással az emberre, de mi köze ennek basz meg a bullyinghoz? And eventually condemned. Let's say there was a villager who never put in his fair share. All he did was eat the crops. If that became the norm, nobody would work until the village was on the brink of starvation. And by then it'd be too late. Precisely. Szögére mondta, hogy egy kicsit túlkaptad, azért ezt nem gondoltam volna. Primitive as it was, punishment equated to justice. Necessary measure for society's greater good. Lesz még más forma is, még több állat, sokkal több. Were the ones who endured in the long run. To put this into focus, these people are our direct ancestors. So from a science perspective, modern day bullying is just primitive? Jó, mondjuk igen, hogyha így fordítod le, hogy igazából a bullying egy primitív formája az interakciónak, ez igaz. Csak mondjuk nem indultam volna el a hangyáktól. Whether we're socially awkward or simply misunderstood, those who don't conform are ostracized. That's how it's been since time immemorial. The misfits of civilization. A bullying igen, az nem egy új dolog. A történelemben mindig a gyengéket, a sérülékenyeket, meg a különböző embereket szúrták ki, és zárták ki. Ez eddig világos, csak nem tudom, mondom, miért kellett ilyen messziről kezdeni. Looks like you guys have been doing your homework. Tsukumo-kun's the one hitting the books. I'm more in charge of the fieldwork. Makes sense. Akkor lehet megérte alapvetően elverni azokat a diákokat. Here's another fun fact while we're at it. Mondjuk, An act of betrayal also increases the human urge to punish the offender. In those cases, the act of punishment floods the brain with dopamine, triggering an instant rush of pleasure. És hogy mindig bosszút akarnak állni. Serving justice can feel just as good as eating or having sex. Biztos, arra is ráfüggnek az emberek. But that's where we have to draw the line. Justice can't be twisted into joy, or it stops serving its purpose. Very perceptive, Yagamishi. So, back to reality.
What's this big case that needs all the Mondjuk az fura, hogy magándetektívek is már bullyingekkel foglalkoznak, vagy bullyinggel foglalkoznak, akkor tényleg nagyon gyakori. Leaving no stone unturned. That said, he also requires us to be discreet. How big is this school? Let's see, there are 6 classes per grade, making 18 in total. So approximately 600 Tehát students. 600 diákot kell monitorozzanak és megszüntetni a bullyinget. Ezért hívtak minket ide, mert túl nagy falat nekik. Szóval iskolás gyerekek után kell nyomozzunk, bazd meg. Gimiben? You guys are free until dinner. Oh, we already made the reservations in Chinatown, by the way. Think of it as a little welcoming party. The restaurant's name is Kyoinro. Abban az étteremben kell találkoznunk, lesz egy vacsora, és találkozunk a munkaadóval is. Ha! Szaftos Krinolin, köszi az 58 hónapot, Vince, köszi a feliratkozást. Na, ez érdekes indulás így Yokohamában. Akkor nem lesz ritka a diákverés. Zsír. Make yourself at home. Home? Na nézzük, hol fogunk lakni Yokohamában. Lehet taxizni, de azt nem csináljuk, mert pénzbe kerül. Meg a taxizás közben nem lehet verekedni. Na hát, ezek kik? Ja, aikidós mozdulatok ezek. Akkor is ez lesz a kedvenc move-om. What a waste. Nice. Tovább. Még baszaktatjuk. Még. Improve your skills? Igen, tudom, csak gyűjtök egy bizonyos skillre. Térdvonat. And stay down. Kapták. Mindjárt megnézzük, hogy állunk pontokban. Látjátok, 140 SP járt csak ezért. Azért mondom, hogy azért az nem mindegy. 3100-unk van. 5000-ért akarom azt a raise cuccot megvenni. Még egyet balhézunk. De ennek közel lesz a biciklikhez. Én mondtam. Kérem a biciklit. Bazd meg, Kaito! Abba hagyjam ezt a move-ot, csak... Nem, csak a bandákat verjük le. Kell az SP. Főleg itt az elején. Nagyon sok banda van. Hopp! Azért mondom. Nézzétek, csak itt is van egy balhé. Na? You morons. Jesus! Hoppá! Hagyjad már ebből az elesésből! Kapta! High grade plastic. Oké, mehetünk tovább. És balhég azért kell néha. Jól jönnek azok. Az XP miatt főleg. Mindjárt meglátjuk, milyen alternatív dolgok lesznek.